Üdvözlök mindenkit, Gégény Bettina vagyok, valószínűleg sokak számára ismerős, hiszen közel 20 évet töltöttem el a közigazgatásban, 2020-tól pedig könyvelőként, egyéni vállalkozóként dolgozok. Itt a Facebook oldalamon még december közepe táján felraktam pár dokumentumot, illetve tájékoztatót a gyermeket nevelő családok otthonfelújítási támogatásával kapcsolatosan, melynek következtében nagyon sokan megkerestek. Ezek után eldöntöttem, hogy összeállítok egy rövid kis diabemutatót, próbálom köznapi nyelven elmagyarázni, hogy miről is szól ez a támogatás. Akkor kezdjük is. Mettől meddig vehető igénybe? Ugye ez a rendelet 2021. január 1-ével lépett hatályba, tehát január 1-től lehet igényelni ezt a támogatást egészen 2022. december 31-éig, tehát 2 év áll rendelkezésre. Egyszeri támogatás, és vissza nem térítendő. Az egyszeri támogatás mellé zárójelbe raktam, hogy folyamatos számlagyűjtés, ezt majd egy későbbi dián konkrétan elmagyarázom, hogy mit is jelent. Na de hát, kik vehetik igénybe az igénylés feltételei? A legalább egy gyermeket váró, vagy nevelő, vagy azonos lakóhelyen rendelkező házastársak, vagy élettársak közösen, ez együttes igénylőként, úgy fogalmaz a rendelet, igényelheti. A gyermeket váró igénylő esetében a benyújtás napján már betöltötte a várandóság 12. hetét, tehát a benyújtás napján kell a 12. hetet betölteni a kismamáknak, ugye erről igazolást tudnak kérni, illetve az igénylő gyermeke a 25. életévét a benyújtás napján még nem töltötte be. Persze itt van egy kivétel, ha gyermek megváltozott munkaképességű, mert akkor ugye más szabály vonatkozik rá. Az igénylő, zárójelbe együttes igénylőnk, mert ugye ezt a támogatást nem muszáj közösen felvenni a párunkkal, hanem felvehetjük ezt egyedül is. Tehát az igénylő és a gyermek legalább 1 éve a felújítandó lakásban rendelkezzen lakóhelyen. Ugye itt kivétel a magzat gyermek, aki még nem töltötte be az 1 évet, illetve ha a lakás tulajdonjogának megszerzése 1 éven belül kerül sor. Ezen kívül még ugye vannak kivételek a rendeletben, de most megpróbálom csak egy általános sémát, amikor ugye van apa-anya, és minimum egy gyermek, vagy egy leendő gyermek az anyuka pocakjába. Ha valaki ebbe a sémába úgymond nem fér bele, akkor majd erről nyugodtan érdeklődhet tőlem, hogy milyen lehetőségek is vannak. És az együttes tulajdonhányaduk minimum 50% legyen. Mindenhova írok, vannak kivételek, tehát amikor odaírom, hogy vannak kivételek, ugye a rendeletben szépen fel vannak sorolva, hogy mik ezek a kivételek. Hát én most ezeket nem emeltem így felsorolás szinten bele a diámba, mert akkor órák hosszat lehetne erről beszélni, de aki az előbb is mondtam, nem felel meg ez az általános családsémának, akkor megkeres engem, és akkor nagyon szívesen elmondom, hogy mik ezek a kivételek, vagy illetve ha ezek a feltételek így, ahogy leírtam, nem állják meg a helyüket, akkor nagyon szívesen segítek, hogy mik ezek a kivételek. Illetve, még nagyon fontos, 1 év foglalkoztatotti jogviszonnyal rendelkezzen az igénylő, együttes igénylés esetén az egyiképp. Itt is látják, hogy ugye írtam, hogy vannak kivételek, majd ebben is segítek, akinek nincsen 1 év jogviszonya, folyamatos jogviszonya.
Illetve ugye az utolsó pont, ami egyik fontos kitétel, hogy az állami adóhatóságnál NAV ne legyen nyilvántartott köztartozás, az igénylőnek együttes igénylés esetén a másik félnek sem. Itt már ugye együttes igénylés esetén a másik félnek sem. Mivel ez a rendelet lehetőséget biztosít arra, hogy egyedül is, tehát egy igénylő vegye igénybe ezt a támogatást, nem pedig közösen a párunkkal, és a párunknak ne talántán ilyen köztartozása van a nap felé, akkor ugye célszerű egyedül beadni ezt az igénylést, nehogy emiatt ne kapjuk meg a támogatást. A következő az, hogy ugye milyen támogatható építési tevékenységek vannak. Ezt már ugye a Facebook oldalomra felraktam, felsorolásszerűen. Ezt most én nem kívánom felsorolni, itt szépen megtalálható, vagy ugye decemberben korábban csak ezt a részt én bemásoltam már. Nagyon-nagyon széles a skála, hál' Istennek. Majd meg lehet nézegetni, de ha ezen kívül vagy valaki mást gondol, illetve nem nagyon tudja besorolni valamelyik építési tevékenység közé, amit szeretne, megkeres, és akkor segítek beazonosítani, hogy még pontba is tartozhat ez a felújítási támogatás igénybevételéhez a tevékenység. Közben olvasom a következő diát, hogy miről is kell beszélni. Hát magáról a támogatás mértékéről. A támogatás összege a számlával igazolt felújítási költségek 50%-a, ami nem lehet több 3 millió forintnál. Másik, támogatás összegében a vállalkozási díj és az anyagköltség 50-50%-ban oszlik meg. Na, és ez az a rész szerintem, amit sokan nem tudják, hogy hogyan is kell ezt valószínűleg értelmezni. Én próbáltam csinálni 3 példát, amin levezettem, hogy hogyan kell ezt számolni, illetve hogy mennyit kapunk, mint kifizetett támogatás. Az első példában, amint látják, írtam, hogy anyagköltség 5.500.000 forint, munkadíj 2 millió forint. A felújítás teljes összege így 7.500.000 forint. Ugye az előző pontban az anyagköltség és a vállalkozási díj 50-50%-ban oszlik meg. Ezt úgy kell tekinteni, hogy megnézzük, hát én úgy szoktam mondani, akik már érdeklődtek, hogy még a kevesebb, ugye a munkadíj 2 millió forint. 50-50%-nak kell lennie, tehát a munkadíj 2 millió, az anyagköltségből szintén csak 2 millió forintot tudunk benyújtani támogatás kifizetésére, mivel az 50-50%-nak meg kell lennie, így látszik is, hogy 2-2 ugye megvan az 50%. Kifizethető támogatás így 4 millió forint lenne, de ugye maximum csak 3 millió forintot ad az államkincstár. Igen. Nézzünk egy következő példát, és akkor szerintem egyre világosabb lesz. A felújítás teljes költsége az 5 millió forint, melyből anyagköltség 4 millió, munkadíj meg csak 1 millió. Kifizethető támogatás az 2 millió forint. Tehát hogy is jött ez ki, hiszen az 5 milliónak az 50%-a, amit az állam ugye ad, az nem 2 millió, hanem 2 millió 5 lenne. De mivel a munkadíj csak 1 millió forintot tesz ki, és itt jön megint az 50-50%-os szabály, így az anyagköltségből is csak 1 millió forintot tudunk figyelembe venni, így a kifizethető támogatás
2 millió forint, ugye az 3 millió forint alatt van, tehát ezt meg is kapjuk, reméljük. Harmadik példa, mi van akkor, ha mi magunk csináljuk meg ezt a felújítást? Ugye bevásárolunk mindenféle alapanyagot, és magunknak felújítjuk, amit felszeretnénk a lakásban. Ilyenkor a kifizethető támogatás 0 forint. Igaz, hogy hirtelen azt mondaná mindenki, hogy de hát miért 500 000 forint, mert hogy a felét ugye felújítás költségből az állam vissza fog adni. De nem, sajnos nem. Hát itt bővebben írtam le, ugye itt is az 50-50%-os szabályt veszük figyelembe, tehát megnézzük a legkisebb összeget, munkadíj 0 forint, ugye az anyagköltségből is akkor 0 forintot tudunk figyelembe venni, mert hogy ugye egyformának kell lenni, tehát a beadott támogatási kérelmünk az 0 forint, egyértelmű, hogy itt nem kapunk semmit. Hát igen, muszáj lesz vállalkozót megkeresni, hogy ő végezze el munkadíj fejében a felújítást, nem mi magunk. Remélem ezen a 3 példán keresztül sikerült megérteni, hogy egyrészt mi az az 50-50% arányban kell lenni az anyagköltség és a munkadíjnak, illetve a másik nagyon fontos, ugye 6 maximum, ugye 6 milliónak az 50%-a 3 millió forint igényelhető vissza, stb. Itt, na hát igen, itt jön a következő kérdés, ugye a 2020-as évet nézve, hogy miből. Valószínűleg sokaknak az önerő nem lesz meg, ugye már erre is a kormány kitalált egy hitelkonstrukciót, személyes véleményem szerint egész jó feltételekkel, meg azért nem muszáj mindenkinek idézőjelben nagyban gondolkodni, tehát lehet, hogy 6 millió forintunk nincsen a lakásfelújításra, amiből majd 3-at ugye maximum visszakapunk az államtól, de lehet, hogy csak 500 000 forintunk van, és valamit kicserélünk, vagy akár kifestünk, vagy stb. Egy egészségügyi festést csinálunk, akkor már megéri. Na, és akkor ugye mondtam, hogy ugye a harmadik példából kiindulva, hogyha nem vállalkozó csinálja a felújítási munkálatokat, tehát nem rendelkezünk munkadíjjal, akkor nem kapunk semmit, és a következő, ugye, hogy kivel köthetünk szerződést, milyen számla fogadható el, ami alapján a vállalkozási díjat a Magyar Államkincstár elfogadja. Mindenképpen ugye olyan szerződéssel kell rendelkeznünk, amit ugye az igénylő vállalkozóval 2021. január 1 után kötött. A vállalkozóval kapcsolatosan ugye a rendelet leszűkíti egy picit, mivel a vállalkozó nem lehet sem az igénylő, együttes igénylés esetén házastársa vagy élettársa, PTK szerinti közeli hozzátartozója, tehát olyan vállalkozóval nem csináltathatjuk meg a felújítást, akik például a párunk, testvérünk, stb. A PTK szerinti közeli hozzátartozó az ugye aláfelé rendeltségi mellé testvér ilyesmit takar, de ha valakit konkrétan érdekel ez a felsorolás, akkor nagyon szívesen elküldöm üzenetben. Ugye itt nem csak az egyéni vállalkozókra kell gondolni, hogy gondolnunk kell a Kft-kre, PT-kre, stb. Társasági formákra. Ott a tulajdonjog,
a tagsági viszony, stb. Attól függ, hogy milyen társaságról beszélünk, ne érje el az 50%-ot. És akkor már az a vállalkozó vagy az a társaság felújíthat nekünk. Ugye a számlával kapcsolatosan a felújítási munkákat számlák másolatával igazolni kell. Számlákat az igénylő, vagy együttes igénylés esetén házastárs, élettárs nevére kell kiállítani, és a felújított ingatlan címére kell, hogy szóljon. Hát Isten igazából ez nem is annyira bonyolult. Egy a lényeg, hogy olyan vállalkozóval kössünk szerződést, idézőjelbe szólva, akivel a polgári törvénykönyv szerint semmi közünk. Ugye a számla, hogy mit tartalmazzon, az itt szépen le van írva, bár szerintem konkrétan már én láttam a Magyar Államkincstár oldalán felrakva a kérelmet, szerintem a számlára pontosan az előbbi itt felsorolt tevékenységi köröket szépen, így ahogy itt le vannak írva, szerintem ugyanúgy kell lesz a termék megnevezésébe, szolgáltatás nyújtás esetén oda beírni, de hát majd meglátjuk. Próbálom követni tehát nem próbálom, sőt követem is a Magyar Államkincstár honlapján, hogy milyen kérelmek, tájékoztatók kerülnek feltöltésre. Ígérem, hogy minél többet fognak felrakni, fogom önökkel megosztani, minél hamarabb. Na és ugye sokaknak, tehát a úgynevezett generál kivitelezők, még itt a vállalkozóval kötött szerződés, meg ilyen vállalkozóval kössünk szerződést. Ugye a generál kivitelezők az 5%-os áfa mértékkel kiállított számlát nyújtanak, ami elrendelet szerint a támogatás elbírálásához nem elfogadható. Ez azt jelenti, hogy vagy olyan vállalkozóval kössünk szerződésre, aki alanyi adómentes, idézőjelben a köznapi nyelvben ugye katás egyéni vállalkozó, vagy BT, vagy stb. Vagy ugye 27%-os áfát állítja ki a számlát. Egy a lényeg, az 5%-os áfa mértékek kiállított számla nem elfogadható. Ugye nagyon sokan igénybe vették a csokkont, és ott bemutatott számla szintén nem fogadható el, hogy azt a számlát oda is bemutatom, illetve ehhez a támogatáshoz is bemutathatom, mert a Magyar Államkincstár által felrakott tájékoztatóba külön felhívják a figyelmet, és itt zárójelbe raktam felkiáltójellel, bár szerintem ezt jobban ki kellett volna emelni, leellenőrzik. Na. A támogatás igénylése konkrétan hogyan működik? A támogatás a lakáson végzett építési tevékenységek befejezését és a számlák kifizetését követően 60 napon belül igényelhető. Ha visszamegyünk ide az elejére, a folyamatos számlagyűjtést, itt mondtam, hogy majd egy későbbi dián elmagyarázom, hogy miről is van itt szó. Hát erről, mi szerint ez a támogatás nem úgy működik, hogy én most kigondolom, illetve nem az, hogy kigondolom, hanem hogy most jelen pillanat annyira van pénzem, hogy kifestem a lakást, ugye megveszem annyi az alapanyagokat, nyersanyagokat, hívok egy vállalkozót, ugye megcsinálja nekem, megvannak ugye a számlák, beadom a támogatási kérelmet, ugye elbírálják, stb., és akkor majd az 50%-át kifizetik, és majd ugye pár hónap múlva, vagy egy év múlva kigondolom, hogy most én falat bontok, vagy a fürdőszobát teszem rendbe, és akkor megint elkezdem ugye az alapanyagokat vásárolni, megint hívok egy kivitelezőt, vagy vállalkozót, inkább így fogalmazok, hogy vállalkozót, aki megcsinálja ezt a felújítási
műveletet, tevékenységet, és akkor megint beadom a támogatást, majd megint kifizet. Na, ez nem így működik. 2022. december 31-ig, mint jeleztem, 2 évig van hatályban ez a rendelet. Ami azt jelenti, hogy folyamatos számlagyűjtés. Tehát nagyjából el kell döntenünk, hogy ezen a 2 év alatt mit szeretnénk a lakásban felújítani, kicserélni, meg kicserélni. Egy pillanat. Igen, és folyamatosan gyűjtjük ugye a számlákat, vállalkozó csinálja nekünk, munkadíjat számlázza, és amikor már teljesen minden befejeztünk, amit 2 év alatt szerettünk volna, na akkor összegyűjtve az egész számlát, mint az alapanyagokról, nyersanyagokról, mint a munkadíjakról kiállított számlákat összegyűjtjük, és egyszerre adjuk be a Magyar Államkincstárhoz, a támogatás igényléséhez, és ugye figyelni kell rá, hogy befejezési, építési tevékenységek befejezését és a számlák kifizetést követően 60 napon belül igényelhető. A számlák kifizetést követő 60 nap, na hát valamiki ugye átutalásos számlát fog kibocsájtani, ott meghatározza, hogy hány napon belül kell az összeget átutalni a részére, gondolok itt a vállalkozónak, aki a munkadíjat leszámlázta nekünk. Nagyon fontos, hogyha 61. napon adjuk be, akkor azonnal elutasítják, tehát figyeljünk azért oda, hogy időben benne legyünk. És hogyan? A kincstár által közzétett formanyomtatványon plusz csatolni kell a kormányrendeletben meghatározott dokumentumokat. Igen, van egy pár, attól függ, hogy milyen családi viszonyban vagyunk a párunkkal, vagy inkább úgy fogalmaznánk, hogy a gyermekünk apjával, a háznak a tulajdonjog viszonya, stb. Nagyon sok minden fel van sorolva ebben a rendeletben, hogy mik ezek a meghatározott dokumentumok. Például ugye a várandóság 12. hetét betöltő igazolás. Tételesen fel van sorolva, akinek kell, az keressen meg, és akkor segítek. És ezt a formanyomtatványt, illetve a mellékleteit a kincstár által üzemeltetett elektronikus felületen, postai úton, illetve személyesen a kormányablakban lehet benyújtani. Kérelmek elbírálása. A kincstár a támogatást a kérelmek beérkezésének sorrendjében dolgozza fel 30 napon belül. Egy alkalommal hiánypótoltat adhat bennünket, ami legfeljebb 30 nap lehet, viszont ez az időtartam az elbírálási határidőben nem számít bele, tehát meghosszabbítódik 30 nappal, vagy annyi nappal, ugye, amennyit a hiánypótlásban meghatároztak számunkra. Ha a kincstár jóvá hagyja a támogatási összeget, akkor erről támogató jogiratot állít ki, és a kiállítás követő 5 napon belül folyósítja a támogatást az igénylő bankszámlájára. Na, igen, hogy jogszerű volt-e az igénybevétel, utólagos ellenőrzésre van joga és lehetősége az államnak, mégpedig úgy, hogy a támogatás folyósítását követő 180 napig helyszíni ellenőrzést végezhetnek, melyről jegyzőkönyv készül, és ha a kincstár, én úgy emlékszem, hogy valahol talán azt olvastam, hogy a kormányhivatal dolgozói fogják ezt a helyszíni ellenőrvizsgálatot csinálni, nem tudom, majd kiderül, ha csinálják, nem tudom. Ha a kincstár megállapítja, hogy az igénylő jogosulatlanul vette igénybe a támogatást, akkor a támogatás kamattal növelt összegét vissza kell fizetni. Hát ez logikus.
Tehát utólagos ellenőrzés lesz 180 napig. Valami ilyen kisebb hozzászólásban olvastam, hogy már 181. napon nincs jók ellenőrizni. Tehát amikor a bankszámlánkra pénzbe megérkezik, akkor onnantól kezdve 180 napig várható ez a helyszíni ellenőrzés. Gondolom, ahogy beadtuk a támogatási kérelmeket, ahol x-elgettük, vagy beírkáltuk, hogy milyen tevékenységet, felújítási építési tevékenységet végeztünk el a lakásunkon, annak megfelelően fogják leellenőrizni. Na majd ez kiderül. Részemről ennyi volt ez a kis rövid kis bemutató. Itt a Facebook oldalomon megvan adva az elérhetőségeim, az e-mail címem, telefonszámom, illetve az ügyfélfogadási időm, illetve nagyon szívesen, ha Messenger formájában keresnek meg, akkor is válaszolok a kérdésekre. Főleg gondolom azok fognak keresni, ahova írkáltam, hogy vannak kivételek. Nyugodtan fel lehet tenni a kérdéseket. Mi van, ha nincs egy éves munkaviszonyom, megbeszéljük, hogy akkor mi van, vagy mi történt, miért szakadt meg, stb. Mi van a ingatlannal, hogy 50% tulajdonhányad kinek legyen, hogy legyen, gyereknek, össze-vissza, tehát vannak itt kombinációk. Szóval nyugodtan keressenek, mindenkinek segítek, mindenkinek válaszolok 24 órán belül, viszont tudom, hogy vannak olyan esetek, ami sem az általános sémában, sem a vannak kivételek kategóriában nem fér bele, akkor viszont állásfoglalást lehet kérni az államkincstártól, hogy ez az olyan esetben, ami ugye a rendelet nem szabályoz, vagy nem említ, akkor olyan esetben mit kell tenni, vagy milyen papírokat kell benyújtani igazolásul. Ebben is nagyon szívesen segítek, illetve mivel persze, hogy könyvelő vagyok, a vállalkozókkal, és hirtelen nem lelem a diát, a vállalkozókkal szerződés kötés esetében segítek, tehát ha jön a vállalkozó, illetve önök, mint igénylők, akkor segítek a szerződés megírásában, illetve ha valaki kéri, akkor ugye kincstár által üzemeltetett elektronikus felületen is be lehet adni a kérelem, ebben tudok én segíteni, méghozzá azoknak, akik ugye rendelkeznek ügyfélkapu elérhetőséggel, illetve folyamatosan gyűjtöm a számlákat, odafigyelek, hogy normálisan van-e kitöltve, hát a támogatásnak megfelelően van-e kitöltve a számla, és beküldöm az ügyfél helyett az államkincstárnak, illetve folyamatosan figyelem, hogy kap-e hiánypótlást, illetve ha kap hiánypótlást, akkor abban segítek megoldani az igénylést. Hát szerintem röviden ennyi. Mindenki gondolja át, még annyi, hogy ugye önerő kinek van, kinek nincs. Nem sokára szerintem fel fogok tenni egy elérhetőséget, akik most szakosodtak erre az önerőt pótló hitel felvételére. Mondom, személy szerint egész jó feltételekkel. Köszönöm a figyelmüket, és akkor várom a jelentkezéseket, kérdéseket. Bátran, hajrá!